A következő film egy kisállatpraxisban készült, ahol kézi filmkidolgozást használnak. Látható a röntgenkészülék és az előhívó tank, amelyet helyhiány miatt a sugártérben helyeztek el. Ez a termosztát, amely az előhívő folyadék melegítésére szolgál. A helységben található még a generátor, amely a vezérlőpulttal egybeépült. Ez az exponáló gomb. A hívó fedelét általában érdemes csukva tartani, mert a kipárolgó kemikáliák irritálhatják a berendezéseket. A felvétel készítése a kazetta betöltésével indul. Ez természetesen elsötétített helységben történik. Ügyeljünk arra, hogy a film ne lógjon ki a kazettából. Bekapcsoljuk a röntgent. És a sugárablakot a kazettához igazítjuk. A kazettát a tálcára helyezzük. Ezen a készüléken a kazetta és a röntgencső együtt mozog, megkönnyítve a beállítást. Jelen helyzetben egy tűfogó imitálja az állatot. Expozíció után sötétben kivesszük a filmet a kazettából, és egy csipesszel rögzítjük. A filmkidolgozás első lépése a hívás. A filmet hívófolyadékba mártjuk, ami az exponálódott filmterületek feketedését indítja el. A hívófolyadékot általában 30-35 fokon kell tartani, hogy a folyamat megfelelő sebességgel menjen végbe. Így általában körülbelül fél perc szükséges a híváshoz. Ezután vízben lemossuk a hívó folyadékot a filmről, majd a fixírbe helyezzük a filmet. A fixír megállítja a feketedést, illetve megkeményíti a filmen lévő kolloid bevonatot. A fixálás ideje minimálisan kétszerese a hívásnak, de inkább 5 perc.
A fixálás utáni újabb öblítés legyen alapos, így megelőzhető a film későbbi besárgulása. A fotoemózió sérülékeny, ezért a filmet továbbra is óvatosan kell kezelni. A száradáshoz akasszuk fel a filmet egyik sarkánál fogva. Az automata hívás elve megegyezik a kézi híváséval. A gépben lévő folyadékokat az automata rendszeresen cseréli, frissíti. A bejövő vizet egy szűrő szűri meg. A kazettát az átadó ablakba tesszük be. A sötétkamra száraz részében történik a kazetta betöltése és a filmek tárolása. Az exponált filmet az előhívó automatába helyezzük. Az automata előhívóban gumihengerek továbbítják a filmet egyik folyadékból a másikba. Körülbelül 2 perc múlva az automata kiadja a kész, száraz, elbírálható felvételt.